Még amúgy 3 nap. Nekem az lesz a Winhammer Champion. Hát azt az 1%-ot, az nagyon nehéz lesz felpusolni. De jó, de azért content is legyen belőle. Ja, indítottál OBS-t? Aha. Most azt, hogy most megölünk egy embert, aztán feldob, az nem jó, tehát ne. Inkább akkor halljunk meg a faszomba, azt akkor próbáljuk meg még egyszer. Vágod azt a fasz, kitette a Youtube-ra, hogy campelik az egész gémet és feldobta a championba. Faszak. Szopjuk érte a fasz már 2 hete az meg. Geci, szamádilat lehetnénk, esküszöm. Nem, a champ gémeket meg nem tudjuk, hogy milyen. Mennek a házadra, és neki jobb a dropja szerintem. Nem, nekem sokkal jobb. Ha én rászállok, faszikám. Szép. Nem jó. Felvette a fegyvert. Dead. Dead pickaxe. Nice. Te másik. Várj egy kicsit, anya kapok, tehát amúgy, de várj egy kicsit. Kapott. Nem értelek, de várj. Háztetőm van. Várjál már, anya. Micsoda, két teát? Így csinálják egy lecsót, hogy vannak ezt Nem. Szóval. mert Nem kell, anya, hát csak teát kérek. de nem most, holnapra. Nem kell. Szóval, tehát nem lehet így, hogy... White-ba kapott a gyerek. Vigyázz, ott bütös autista. Mi a fasz? 140. Láttam. Ne engedd, hogy letúrjon. Jó, azt a kurva. Tesó mi. Nyugi, Azt megvan, láttam, meg. mi Igen, de nyomjál shieldet. kapott a gyerek. Nyomjál shieldet. Van egy darab mini shieldet. És valószínűleg vannak még itt. Ja, de jó az. Azt látod, mert itt kapott a gyerek, geci. Láttam. De szerintem pont benyomott valamit amúgy, és azért. Mert hallottam a hangot. 200 HP akkor se lehet. Tesó, hát ez csalás. És most milyen faszom? Menekülj el faszomba szerintem. Vannak még itt. Nagyon sokan. Riftelj is el faszomba. Tomato, arra jó felfordulsz, várjál. A fasz, mi? Ja. A lézre biztos, hogy mentek szerintem, úgyhogy az gatya. Úgyhogy tomatóba el kell menned. Nekem van ott. Istenem, geci. Anyám is, mondom neki, nem kell semmi. Ezt nem értettem sem. Ezt a videóban benne, mi? Na, igazából tök nem meghaltam, most ezt nem teszem bele, majd azt, hogy megölöd, de akkor is. Azért halok meg, mert nem hallok semmit. Az beteltett, hogy Danikával eljöttünk az első házba felútatni, és találkozni innen. És meghaltam. Meghaltam, de Danika szerencsére megölt az utolsó embert, ami még nagyon érdekes baglátszott ott. És kis csicska nem akart meghalni, és 200 HP volt vágyba, kurva annyi. Igen. Zsab. Ott vannak. Ne, gondolt, hogy ez lesz, geci. Meghaltam. Meghaltam. Fix info, hogy meghaltam. Ez faszom. Igazából csak mennyi, élj túl. Tehát most csak mennyi. Nem jönnek utána, nem. Csak élj túl. Még ne élj túl, mert akkor ebből nem lesz így content, geci. Szállom normálom. Mi? Talán almálom. Ja. Mi az esküszöm OB? Nem mondta, hogy itt is vannak, geci. Ennyi a faszomba. Ezt meghalok, gecibe. 2 lövés vagyok. Jössz ki, de csak nincsenek. Hát imádkozzak. Emlékszel erre a helyre, itt basztuk szét a gyereket. Előző gémben. Ja, de idegesítő volt az a kurva sok fa. Várj, nézd, itt amúgy van loot, itt van amúgy. Ó, Isten, geci, itt vannak. Hogy is Hát voltak. voltak, de valószínűleg vannak is. Aha, lőnek. Fasz, akkor
Légy, menj Vélingbe. Itt a gyerek. Ott meg rám fognak jönni. Geci jó. Ez geci content. Köszi anya. Ott volt minishield. Holnap 5 után tudok főzni valamit. Jó, hát én már enni. korán itthon leszek. Azért kérdezem, hogy most dobjak össze lecsót, aztán tudsz enni. Jó, akkor belőle. ott van láma! Itt a Jó. lám. Jó, akkor dobj össze egy csót. De még miért ragad ez a kés? Nem tudom. Pénteken meccsem lesz, anya. Hol meg? Itt Csanakon. Hányszor? 6-ra megyek. Este? Apa kijön megnézni. Akkor én Hát nem te is kijön. Szerte benyomom. Szia, apa, Csamp vagyok. Tényleg, akkor még egyszer felhívom, esküszöm. Halljak meg, felhívom. Szia, apa, Csamp lettem. Szia, apa, azóta már Csamp vagyok. És ki tudom most már tényleg fizetni a bírságot. Geci, amúgy ekkora Mit NPC-ket. tettek ki azok az izék? Az a KD-ék, az a domináltuk az elit lobbit. Eddig ez nem túl nagy content. Nem voltak. Hol volt a láma? Nem tudom, Nem látom, bazd meg sehol a loot. ez van minisír. Nem látom a lámát. Van ott egy csomó mati szerintem, nem? Hát nem csomó, Nem látom. de itt volt, és felszedtem mindent tőle. Hát de nem tudsz mindent felszedni. Mert maxotod, nem? Itt a Jaj, taktikán, jó, nice. Jaj, van itt még Mati. itt egy GR. Jó, innen szép nyert. Van egy rift, aztán elhozod hozzá a riftet. Jó. Aztán neked a mobox, ezt is sírtam ki. Aztán ja. Szedjém a pit. Hol a taktikál? Nem tudom, valamelyik. Faszom. Itt egy zöld AR. Az van. Még egy láda. Scope, hát ez nem kell. Ja, még van shield bomba, azt nyomjuk. És kereső a taktikád, de... Az itt lesz szerintem. Itt. Jó. Oh. Ah, geci, anyádon ugráljál. Mennyi sok ilyen minden kell. 0. De nem hiszem fel. Kösz. Gyere ki, egy gombát. Easy motort. Oh! Ha szóval faszomba akarsz menni, hát benn vagyunk a körbe. Meg mit nyomok? Gyere. Én nem gondolsz. Na, ott van olyan maradni. Itt egy grappler. Na, Axel vagyok ő. Basszanak bele. Menjünk erre. Ezt meg kéne nyerni ezt a gémet. Van, ezt meg kell nyerni, csak hát... Eddig nem a legfényes. Bejövünk neked. Wow. Várj, nekem szedem kéne mindent, csak már fát nem. Itt voltak. Eléggé rendesen. Innen jöttünk.
Nem? Most hol De vagy? is plezenbe volt. Most ezenben voltunk, más tudom hol a faszomba volt. Egyből megdöglöttem a gecibe. Tehát plezenbe volt. Kicsit szofisztikáltabban beszélni. Na most ezt szerinted beelteszem? Az baj... De később is ilyen azért fogjuk beszélni, aztán annak már bele kéne kerülni. Egy busz. Na. Jó, nem kell ezt kell. Hát akkor le kell tenni a riftugot. Ezt el tudom mondani. Jó. Jaj, de hát oda teszem a handcam, van itt van. Már csak ő kell. Még egy pump se ártana, bazd meg. Ja, hát ez nem lenne baj. Ez az kell. Szűkelső. Ez az, ez utalatlan, itt van 2 láda még. És ez az előtt nem előtt. Jó, még egy taxisölt akkor. De inkább a kampasz. Itt az ölt akkor még egy. Itt a nagy shield. Nem elfennék van. Hát ebből ma besz... A taktikás olyan rossz mondjuk, most nem halok bele, de... Fogstos. Majd handcam-nal belebaszok egyet, aztán... Gyere erre. Ott vannak. Azt szerinted nem jár? Ma látom a fejét a gyereknek. Vagy szerintem, vagy Nem. ez nem a fej... Ja, az lehet egy lépcső kieditelve. Ott. Ott látom is a gyereket, nézd! Ja, ott is. Menjünk arra. Úgyis kint menni. Hát nem, szerintem azok nincsenek. Visszalőtt a gyerek. Ah, basszák! Jobbra. Nézd. 26. Világára nem Oda tudnak. menjünk. Hát mindenképp, hát sem... Ne, ott is vannak. Oda kéne. De kint vannak. Tesó, bejönnek majd. Basz ki adta! Lőtt ki. Nem lehet ilyen messziről, az meg lejött az nyit. Tesó, hát azok nagyon free-nek tűnnek így. Meg ott is van egy amúgy. Az egy másik team. 21 shield. Leesett valaki. Nem, most tudom. Letettem. Most szofisztikálódjál, hogy ma fightolunk is rübeletesz. Rifteltek ketten. Jó, hát azok a foglalkozók, akik még ott maradtak, azok elmennek, hagyd. 26 fight! Melyik? Mondd, lebasznak így. Ah, hát. Előtték volna a bokkot. Nekem meg a shield. Meghalt! Riftugozzunk már utánuk, riftug, van nálad riftugod, gyere! Meghalt. Hol ölted meg kb? Itt, ott fenn. Jó, hogy azt tölted meg! Azt a glide-olót! Faszom, rossz irányba indultam el. Itt a faszja. Jövök. Keszi, rossz irányba indultam el. Tesó. Vagyok. Itt vagyok. Tört! 69, vagy valamilyen. Tört. Nem van a fal a faszomba, itt van szerintem. Tanultam, itt a gyerek. Meghalt. Itt vagyok. Ide péken, azt mondjuk kell esetleg. Nem kell. Jó, kék pump. Grenade amúgy se elhozom. Elhozom fékenszet. Menjünk. De most erre faszja használtuk el riftet. Mindegy, beérünk. Van egy... Van nem campfire, azt leteszem. Jó van. Jó, az átkel, megyünk. És nem van P90, de meg Desertük, ez legjobb kombó. Múltkor tegnap ezzel nyertünk. Van is, de mindegy, ezért teszem. Rossz irányba indultam, én azt hittem, hogy azt knockoltad le, akik Elbocs. akik guide-oltak.
Mindegy, odaértem. 14-en élünk, jó, ez meg lehet amúgy. Túl sok egy darab medkit van nálam, és ennyi a hílem mehetünk. Nekem van 3, nincs jelen, meg 3 nincs jelen. Ja, hát az mondjuk erős. És azt jól látom, hogy ott a meteor. Nem tudom, de nézd. Ott a meteor, Getsz. Mi a? Ott a meteor. Ez jó. Ja nem, ez egy stabil beam. Hát, Tesó! Nem töltötte, nem rendelte el. gyere a körbe. Várjál már. Szedek felett. Ja, amúgy, és hogy ilyet, Kösz. nekem is kéne, ha se nem fogok tudni megszólani, szóval. Nyomj egyet. Arra ő is Egy lőnek. maradt. Hát ez még bőven elég jó lesz az. Menjünk arra fele, vagy... Hát én inkább a körbe mennék. Vannak ezek, akik amúgy a levegőbe levők? Itt, szerintem itt vannak valahol, az évünk erre, de... Nagy epic grenade launcher. Nekem is volt, és az ketten elkezdjük dobogat, hát... 12-en élnek, tesó, ez nagyon bot lobby. Hát egy ládában nyitok a shieldet. Hát nem. Jaj, tesó. Szóval bejebb vannak azok, akiket szétkutunk. Rebootoltak. Jó. Várj, ott, aha! Szembe. Ott, jó, menjünk. Nincs semmink, amivel el tudunk hamar érni amúgy. Ott menjek le a gyerek. Azt mondom, mellé lőttem. Ott tört! Kurva jó. Menjünk oda. Elér odáig ez a fos? Nem hiszem. Biztos, hogy igen. Megölték. Ja, menj. Nem volt. Ott van. Kapják. Ott felment, menj vissza oda. Ott van. Ennyi volt a... Nem, nincs. De ott van. 9 white. Gyere Még rá, bocs, shield. Erre. Ott. Nem. Itt van még egy. Ez az, aki elvizélt. Nyugodj meg! Kuroska vannak most itt. Ott. Nyugi, most itt ne írta. Van amúgy izét? A heavy ammód? Handcannonbe? Hát ezt most mi állom, minek engem vagy. Mögötted is. Jó, maradjunk. Jaj, tesó. Tesó. Jó. Ki tudtam bekken, mert egy túlzás, de érted. Tesó, mennyi a faszom ez? Nem tudok célozni, megöl. De tesó! Elfélszük minden mattival. Elvet nem kell, onnan meghaltam. Ide tudsz jönni? Hát, itt vagyok közel, de nem mennek rád, nyugi. Nézem. Tesó, alig maradt Matim. Ez nagyon jó volt. Tesó, és eltáblozz meg. Megy rád. Van az a töltött? Megyek rá. Rámetem át. Nem nő a sotim. Meghal, én is. Istenem, meghaltok, de valóságban. Mögötted is mindenhonnan át. Jó. Mert meghalnak, geci.